Sziasztok! Ez itt a fekvőtámasz challenge negyedik része, és ma is 50 fekvőt fogunk megcsinálni. Úgyhogy nyomjuk! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nem beszélek túl sokat így a videóban, így leginkább az elején, mert nem akarom nagyon húzni az időt, mert így is úgy is hosszú lesz a videó. Ja, meg még gyorsan annyi, hogy az előző három rész az eléggé népszerű lett, úgyhogy köszi azoknak, akik esetleg lájkolták, vagy feliratkoztak. Na de! Elég a szófosásba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oké, ez 20. Ugyanúgy csináljuk, mint tegnap. Még 5, és akkor felénél tartok egy kicsi hosszabb pihenőt. Hú, na. 1, 2, 3, 4, 5. Ez az. Jó, a felével egész gyorsan meg vagyunk. Ez jó hír. Ő itt Jean-Pierre. Ő egy nagyon aranyos macsak. Mindig dorombol. Azért is van itt. Viszont Vétkes sokat beszél, és most nincsen dorombolós kedvébe, úgyhogy ennek örömére folytassuk a fekvőket. Let's go, gyerekek! Megcsináljuk! 1, 2, 3, 4, 5, 30. Jó. Tényleg próbálom nem húzni nagyon az időt, nem mintha most nem azt csinálnám. Hú. Na, jó van. Elég az időfecsérelésből. 1, 2, 3, 4. Já, meg is dögültem, na. 5, 6, 7. A gyengeségem határtalan. 8, 9. Nem tudom, valahogy gyengébbnek érzem magamat tegnaphoz képest. És ez mindez azért van, mert most nem ettem banánt. Tudom, hogy ez az oka. Igen. Na jó. Hú, na jó, már csak 10, és akkor vége. És akkor már csak 2 epizódot tervezek, már úgy lesz, akkor meg. Menj elébb. Na, jó. 1, 2, 3. Te ne piszkáljál engem! Te piszkálsz engem? Igen? Ő piszkál engem. Most ezért megbüntetem. Ó, mennyi a francba. Csak ne piszkálj! Mennyi volt? 3? Igen, jó. 4, 5, 6. Jó, már csak 4. Jó lesz az, jó lesz az. 7, 8. Bocs, hogy ilyen gyakran megállok, csak... egészséges a hátam nagyon. Jó. 9. Ah. 50. Ez az. Jó. Akkor megvan 200 fekő összesen a 273-ból. Az egész jó 4 nap alatt, sőt, mi több, tök jó. És, ja, holnap is lesz egy ugyanilyen 50-es, és akkor az utolsó 23-at azt is egy külön videóba csinálom, és az egyértelműen rövidebb lesz, mint most ez. Úgyhogy nagyon jó, örülök neki. Ő pedig innen nézett rám. Ő engem figyelt. Ő engem titkon figyelt. Csak éppen nem akar ránk figyelni.